A Horvátországi Magyar Pedagógusok Fóruma 2001 óta szervezi a Merki Ferenc nevét viselő anyanyelvápoló szemlét, melynek célja, hogy bemutatkozási lehetőséget biztosítson azoknak a diákoknak, akik a magyar nyelvet, kultúrát és néphagyományokat fakultatív keretek között tanulják. Az idei szemlét a Kopácsi Tangazdaság és Ifjúsági Központban tartották meg. A Horvátországi Magyar Pedagógusok Fóruma által 2001-ben életre keltett anyanyelvápoló szemlén a fakultatív magyar órákat látogató tanulók vesznek részt. Az anyanyelvápoló programnak köszönhetően a diákok nem feledkeznek meg szüleik és nagyszüleik örökségéről, és gyakran szabad idejük feláldozásával ismerkednek a magyar népdalokkal, tánccal, játékokkal, melyeket egy-egy ilyen szemle alkalmával szívesen be is mutatnak a társaiknak. Idén is megtartották ezt a találkozót, mégpedig Kopácson a Tangazdaság és Ifjúsági Központban. Minden csoport kapott egy feladatot, a délelőtt folyamán ezt kellett megoldaniuk és begyakorolniuk, amit aztán a nap végén be kellett mutatniuk társaiknak. Az idei program az kicsit másféleképpen zajlott, mint a tavalyi. Ez konkrétan azt jelenti, hogy az idén foglalkozásokat készítettünk a gyerekeknek. Ezek különböző drámapedagógiai és színház gyakorlatokból álltak. Jöttek pedagógusok, vagyis hát jött egy rendező Magyarországról, Budapestről, az Eszéki Nemzeti Színházból volt itt egy mentor, illetve pedagógusok vezették a foglalkozást. Összesen 33 gyerek van most jelenleg itt, vagy vett részt ezeken az eseményen, több iskolából. Nagyon örülünk ennek a magas létszámnak. És hát maga a program ugye azért ér el az előzőekhez képest, hogy a szemle úgy valósul meg, hogy a délelőtti órákban gyakorolt jeleneteket, énekeket, dalokat, mozgásszínházas gyakorlatokat fogják a délutáni órában ebéd után előadni. Úgyhogy most igazából izgatottan várom, hogy mik születtek itt a délelőtti órák folyamán. Merki Ferenc tanító és tanügyi tanácsos a magyar oktatás fejlesztésén fáradozott, és 1967-ben kezdte szervezni az úgynevezett anyanyelvápolást Horvátországban, külön hangsúlyt fektetve a szórványvidékre, ahol létrehozta az anyanyelvápolás hálózatát, melynek keretében a nyelvüket vesztett magyar gyerekek és azok a horvátok, akik a környezetükben élők nyelvét szerették volna elsajátítani, magyarul tanulhattak. Számukra nagyszabású szemléket is szervezett, ezt viszi tovább 2001 óta a Horvátországi Magyar Pedagógusok Fóruma. A Horvátországi Magyar Pedagógusok Fóruma megalakulása óta rendszeresen szervez úgynevezett anyanyelvápoló szemlét Merki Ferenc, a Horvátországi Anyanyelvápolás atya tiszteletére. Minden évben eddig összehívtuk azokat az iskolákat, illetve a tanulókat, akik úgymond anyanyelvápolásra járnak. Ezek azok a diákok, ahol ugye már magyar iskola nem működik, de még az ilyet 2-4 óráig magyar órákat szerveznek ezek az iskolákban, és ezek a gyerek ezeket látják, és hogy róluk se feledkezzünk meg, ezért szerveztünk nekik minden évben egy szemlét, ahol meg tudják mutatni, hogy mit is csináltak az elmúlt iskolában. Sajnos tavaly a járvány miatt ezt a szemlét nem tudtuk megszervezni, mert ugye a gyerekek nem keveredtek iskolánként egymással. Az idén tavasszal szerettük volna lebonyolítani, de ugye akkor sem voltak meg a feltételek, ezért úgy döntöttünk, hogy most ősszel, függetlenül attól, hogy a tanév kezdete van, kicsit kibővítjük ezt a szemlét, és szakemberek beavatásával itt fogjuk fölkészíteni gyerekeket, akiket a tanítónénik elhoztak, és akik úgy gondolják, hogy hajlandóak, vagy szeretnének részt venni egy ilyen foglalkozáson, és nekik szerettünk volna ezzel egy élményt és egy lehetőséget is nyújtani. Paprikából, Jancsikából, Jancsikából,
Merki Ferencnek köszönhetően az anyanyelv ápoló program még mindig ott van azokban az iskolákban, ahol egyébként nem folyik magyar tannyelvi oktatás, de van rá igény. Horvátországban ma 27 ilyen tanintézményről beszélhetünk. A szemle a diákoknak és tanáraiknak egyaránt alkalmat ad a tapasztalat cserére és a felmerülő problémák közös megoldására. A rendezvényt az Emberi Erőforrások Minisztériuma és az 5. Loránd Tudomány Egyetem támogatta.